Egy település életében az egyik legfontosabb feladat a kultúra és az oktatás magas színvonalon történő biztosítása. A Móra Ferenc Múzeum Csongrád megyei önkormányzat megyei múzeuma sikeresen pályázott a Társadalmi Infrastruktúra Operatív Program, röviden TIOP pályázati felhívására, amelynek címe a Koszta József Múzeum látványtára, a Szentesi Koszta József Múzeum iskolabarát fejlesztése és oktatási képzési szerepének infrastruktúrális erősítése. A projekthez elnyert támogatás összege 54.885.401 forint, amelyből a munkálatok során épületfelújítás, látványtár, korszerű raktár kialakítása és modern múzeumpedagógiai program valósul meg. Át is adom a szót dr. Véres Máriának, aki a program megálmodója, a pályázat megírója és projektmenedzsere, hogy az intézmény szemszögéből ismertesse az itt zajló munkálatok jelentőségét. Igazgatónő! Köszönöm szépen a szót, és egy szeretettel köszöntök minden megjelentet a mai sajtótájékoztatón. És el kell mondanom, hogy egy 4 éves ciklusnak a megvalósításához közel állunk, körülbelül egy fél évnyi munkánk van még hátra magában a projekt megvalósításában. Ez a látványtári program, amely a múzeum látogatóközpontként való megújulását eredményezi, gyakorlatilag az előző a tanterem, ahol most ülünk, a tanterem kialakításának a programjával kapcsolódik össze. Ez tulajdonképpen az elmúlt 4 év azt jelenti, hogy a Koszta József Múzeum dolgozói, munkatársai mertek nagyot álmodni, elindultak az Európai Unió által 100%-ban finanszírozott pályázatokon, és a látogató központúság szempontjából teljes egészében megújították a múzeumot. A múzeumnak a megyeházi épületét, ahol a központ helyezkedik el és az állandó kiállításaikat láthatjuk a múzeumpedagógiai programok révén, a ligeti épületet pedig nem tagadom, kihasználva azt a lehetőséget is, hogy nem csak a látogatóközpontú fejlesztést teszi lehetővé a pályázat, hanem benne van a raktár megújításnak a 21. századi lehetősége és a raktárbővítés lehetősége, amire egyébként nem lett volna lehetősége a múzeumnak, ezért is igyekeztünk megragadni az alkalmat, hogy tulajdonképpen egy új szemléletű, komplex és infrastruktúrájában is jóval fejlettebb múzeum egység jöjjön létre. Hogy miért is a ligeti épületre esett a választásunk, azt lehet tudni. Az épület 130 évvel ezelőtt épült, még jó minőségű építőanyagokból, masszív falakkal, és noha vannak a mai követelmények szerint és a mai viszonyok között problémái, elsősorban épületfizikai problémákra, gondolok a szigetelés hiányára, nagyon jó adottságokkal rendelkezik. Melyek ezek az adottságok? A külső körülmények azok, hogy a város központjában egy védett parkban helyezkedik el, és karnyújtásnyira 2-3-5 percre van a város központtól, ugyanakkor nincs por, nincs zaj, amely a műtárgyvédelem szempontjából rendkívül előnyös körülményeket kínál. Mivel régi és vastag falai vannak, és a nedvesség és a páratartalom a fák között nagyjából állandó, gyakorlatilag alig kell gépekkel rásegíteni arra, hogy műtárgyvédelmi szempontból optimális körülmények alakuljanak ki, és meg kell mondanom, hogy az ember számára is rendkívül kellemes mondjuk tavasztól őszig, hogy légkondicionálás nélkül jó klimatikus körülmények között tud itt akár tájékozódni, kulturális élményekhez jutni, vagy éppen dolgozni, és hát ugyanez jó a műtárgyaknak. A másik része az volt, hogy hagyományos eszközökkel berendezve a raktárainkat és a kiállító tereinket, bizony-bizony szűkösek, hisz itt a teljes rendelkezésünkre álló terület az véges, de ha korszerű 21. századi raktártechnikai eszközöket használnánk és megnéztük ennek a lehetőségét, akkor akár duplájára növelhetnénk a raktározási kapacitást. A következő előny, amiket kínálhat még ez az épület, az az, hogy több mint 100 éven keresztül múzeumi célokat szolgált ez az épület együttes, és bár folyamatosan átalakították, bővítették, összességében az épületnek az infrastruktúrája múzeumi célokra alakult ki, tehát nem másból átalakított épületek, nem modern, könnyűszerkezetes anyagokkal, vékony falakkal épült épület ez, hanem vastag, erős falakkal, megbízható
szerkezettel, olyan infrastruktúrával, amely a múzeumi célokat jól szolgálja. Tehát adott volt, hogy ezt az épületet az adottságai kihasználásával fejlesztjük tovább, és ez volt tulajdonképpen a pályázatnak a lényege. Mi is volt a mód? Adott egy 600 négyzetméteres épületkomplexum, amiről beszéltem, hogy gyakorlatilag 100 éve múzeumi célokat szolgál. Nagyjából egyharmad elosztásban, hogy üzemi területként létezett, tehát itt a raktározásnak és a restaurálásnak a központja található, kiállítási tér létezett benne, és hagyományos módon kialakított raktárak, amelyekben egy pillanatás éppen a régészeti raktárok lehet vetni, és hát nyilván a kiállítási tereink nem éppen a korszerűek voltak, nem a 21. századot, hanem ha úgy tetszik a retro időszakot testesítették meg, bár mi ezeket nagyra becsüljük a 60-as éveknek a divatját, hiszen akkor is törekedtek már a nagy felületekre, az intenzív láttatásra, az élményszerzésnek a biztosításának a lehetőségére. Elég, ha csak a megmaradt szekkorészletre utalok, amely a falon látható. Magyarországnak nincs még egy múzeum, ahol László Gyulának szekkóját lehet látni. Már az 50-es években törekedtek arra, hogy élményszerző és látványos legyen a kiállítás, és ezért életre keltették az ott bemutatott tárgyakat. És láthatjuk, hogy nem sokat változott a múzeumnak az arculata a századforduló óta, amióta ugye betölti csak nem folyamatosan a múzeumi funkciót az épületnek. Mire gondoltunk a jövő kapcsán, amikor számolgattunk az üzemi területeket, a műhelyt, a restaurátor műhelyt és a raktár területeket, alig csökkentve a korábbi felületeket meg tudjuk menteni, akkor, hogyha a raktár és kiállító teret olyan közös funkcióba helyezzük, hogy a látogató is használhassa, és raktározási célokra is megfeleljen. Így tehát tulajdonképpen a raktárterület ezzel az elgondolással a raktárterület 20%-kal növekedett, és hogyha a korszerű rendszereket, ezeket a raktározási módszereket használjuk, akkor pedig ugye jelentősen megnövekedhet a tárolókapacitás. Ez azt jelenti, hogy mondjuk a korábbi 600 méter hosszú hagyományos polcrendszerünk, amely kihasznált volt, mint ahogy az előző képen azt látni is lehet, de az új raktározási rendben ez csak nem a duplájára, illetve duplájára nő, tehát ma elmondhatjuk azt, hogy a tömör raktárban 1100 méter hosszú polcunk van, ami egy 130 négyzetméteres helyiségben óriási kapacitást jelent. Elég, hogy csak azt mondom, hogy a néhány évvel ezelőtt felépített új Csongrádi Múzeum a 200 négyzetméterével alig 500 méter hosszú polcot képes a hagyományos rendszerben befogadni. Tehát bizony ez egy óriási előrelépést jelent. És noha mi elsősorban régészeti profilú múzeumok vagyunk, mégiscsak az ország legjelentősebb koszta gyűjteménye számban és minőségében is itt található, és jelentős a képzőművészeti gyűjteményünk is, ám soha nem rendelkezett a múzeum a rangjának megfelelő minőségű képek tárolására szolgáló rendszerrel, képtároló rendszerrel, ennek most egy külön raktárhelyiséget tudtunk biztosítani. És azáltal, hogy a raktározást és a látogatható felületeket, a látogatható tereket egy úgynevezett látványtár, a tanterem, és ami itt mellettünk található az egyetemi oktatásban gyakorló kirándulótérként használható térrel összekapcsoltuk, így lehetőség nyílt tulajdonképpen a funkcióknak az egymásba hatására, és egy egészen más minőségű szolgáltatásnak a nyújtására. Ugye feltehetjük a kérdést, hogy sérül-e a múzeum érdeke, kisebb lesz a tárgyak védelmére, a biztonságos raktározásra, a tudományos feldolgozásra fordítható tér. Ebből ugye az első kérdés a raktározás, ezt részben már megválaszoltam, egyáltalán nem sérül, ugyanis 20%-kal gyarapodott a raktározási felület, megduplázódott a polckapacitás, és létrejött ez a bizonyos új képzőművészeti anyagok tárolására alkalmas tér, amely még nincs befejezve, hiszen nem csak az akasztható képeket fogjuk ilyen sínrendszerben és rásrendszerben tárolni, hanem klimatizált szekrényekben, fiókokban a grafikákat, a rangjuknak megfelelően tudjuk majd
elhelyezni, amit meg fognak érkezni a szekrények. A következő az, hogy biztonságos lesz ez a rendszer. Hát azt meg kell mondanom, hogy a biztonság növekszik. Egyrészt azért, mert a fejlesztés kapcsán itt, ahol a látogatóközpont kialakult, itt tűzjelzőrendszerrel, kamerás biztonsági rendszerrel rendelkezünk, amelyet egyetlen őr a maga helyéről az összes helységet és az ott folyó cselekményeket nyomon tudja követni. Tehát gyakorlatilag viszont a másik oldalról, ha a gazdasági működtetés oldaláról nézem, akkor egyetlen egy ember tudja irányítani az egész épület részben a láthatóvatú központban folyó munkát. A másik kérdés az az, hogy ugye a műtárgyak biztonsága nem csak a rossz indulatú támadások ellen növekvő védelmet kapott, vagy a balesetekkel szemben növekvő védelmet kapott, hanem egyébként a tárolási biztonság növekszik-e. Erre együtt azt kell mondanom, hogy igen, hiszen ha bőségesen rendelkezésre áll a tárolófelület, a polcrendszer, a tárgyakat megfelelően és biztonságosan tudjuk elhelyezni. Ezen kívül a pályázatban benne van az, hogy olyan gépekkel, amelyek a páratartalmat és a hőmérsékletet állandósítják, gyakorlatilag állandó klimatikus viszonyt tudunk kialakítani, amely a műtárgyak számára a legoptimálisabb és a legkedvezőbb. Bár azt kell mondanom, hogy ennek az energiafelhasználása, ezeknek a gépeknek az energiafelhasználása mondjuk például egy legati épülettel szemben óriási megtakarítást jelenti, hiszen itt alapból szinte rendelkezésre állnak az optimális viszonyok. Télen egy kicsit rá kell fűteni, de ha az elavult gázkonvektorainkat felújítottuk, akkor abban bízunk, hogy a fűtés számlában is kedvező megtakarítás fog jelentkezni. Tehát úgy tűnik, hogy a biztonság szempontjából is azt kell mondanunk, hogy előrelépést jelent. Nézzük akkor a múzeumnak a másik nagyon fontos tevékenységét, a tudományos kutatói és feldolgozói munkát, hogy azt vajon akadályozza-e ez az újfajta átalakítás. Erre azt kell mondanom, hogy itt a tanteremben, ahol ülünk, elektronmikroszkóp, webkamera, számítógépes rendszerrel van összekötve, ami azt jelenti, hogy a restaurátor kollégának, vagy egy anyagvizsgálatot, vagy az anyag szerkezetét megismerni kívánó kollégának, ezek ugyanúgy rendelkezésére állnak, és tudják használni, kivetíteni, megvizsgálni, mint ahogy az órák keretében a csoportok számára használható. Ez azt is jelenti, hogy uram, bocsán, előfordulhat, hogy arra vagy akkor érkezik egy csoport, amikor egy ilyen vizsgálatot éppen meg is tekintenek, de mindenképpen azt jelenti, hogy a kutatásban, a restaurátori, múzeológusi tudományos munkában elsősorban az anyagvizsgálatok és az anyag működése szempontjából ezek az eszközök kiváló lehetőséget nyújtanak, tehát összekapcsolódik gyakorlatilag az újonnan kialakított terek és a szakmai munka. A másik kérdés az, hogy mondjuk a kutatói kapacitásokat ki tudjuk-e szolgálni. Erre még majd vissza fogok térni. A pályázatnak nagyon szigorú előírása, hogy azok az anyagok, amelyek itt, azok a tárgyak, a gyűjteményeink, amelyek itt elhelyezésre kerülnek, azok a tudományos leíró kartonokon rendelkezésre álljanak, és egyben az önálló kutatásnak is lehet.